Üdvözlöm a kedves paranoia kutató és érdeklődő hallgatókat! A mai Paracastben egyedül fogok nektek mesélni a Greenville-i legendáról, amit nagyon kreatívan az ismeretlennek, avagy The Unknown-nak neveztek el a helyiek. Az 1800-es évektől fogva voltak érdekes eltűnések a környéken, amiket valamiért nem bírtak racionalizálni, és éppen ezért egy kevésbé racionális magyarázattal rukkoltak elő az ismeretlen személyében. Néhányan azt állították, hogy az ismeretlen egy sorozatgyilkos, akit sose kaptak el, néhányan azt állították, hogy egy földön kívül, ami meglógott egy kutatóállomásról, mások azt állították, hogy a hadsereg egy elcseszett kísérlete, ami megpattant, még egyesek azt állították, hogy egy szekta által idézett démon. Bizonyos dolgok viszont még egyeznek a helybéliek leírásából, mint például az, hogy az ismeretlen emberszerű és képes embereket utánozni, illetve, hogy minél többet kutatsz utána és próbálod megismerni, annál nagyobb eséllyel fog levadászni. Ó, egy pillanat, chat, lefőtt a teám. Üdv a történetből, valahol értelmezzétek azt, hogy az ismeretlen transznemű nem helyes. Ez azért van, mert nem vagy teljesen, mert olyan... A Dead by Daylight egy aszimmetrikus, kompetitív parti játék horror elemekkel. 4 túlélő van egy gyilkossal szemben. A túlélőknek meg kell javítani a 5 generátort azért, hogy legyen áram a kijáratként szolgáló 2 kapuban, és le tudjanak lépni az életükkel, míg a gyilkosnak az a dolga, hogy levadásza és feláldozza őket az Entitás nevű teremtménynek azzal, hogy húskampóra rakja őket. A játékot a Behavior nevű kanadai cég adta ki 2016-ban. A játék a legsikeresebb aszimmetrikus játék a piacon. A sikerének egyik titka a karakterei. Igaz, a játéknak egy másik titka a sikeréhez az a rengeteg nagyágyú karakter, akikhez a stúdió kapott engedélyt. Ennek ellenére a játéknak ugyanúgy megvan a maga univerzumai, története, identitása és persze saját ikonikus karakterei. Nemrég a Behavior kiadta az All Things Wicked nevű fejezetet, avagy DLC-t és frissítést a játékhoz, ezzel behozva a The Unknown nevű gyilkost. A karaktert erősen inspirálták az internetes horror történetek, creepypasták, illetve az elveszett média formátumú horrorfilmek, mint a Blair Witch Project, meg a Paranormal Activity. Ahogyan sejthetitek, a The Unknown-nak az egész konceptje az az, hogy egy ismeretlen emberszerű lény, ami levadászik, akkor, ha megpróbálod felfedni, hogy micsoda. A vadászati stratégiájába beletartozik, hogy az emberi beszédet imitálja, és ahogyan sejthetitek, ez a karakter beszél játékon belül is. A hangja egy torzított férfi és egy női hang egyszerre. Az alapkinézetén a férfi hangot lehet jobban hallani, viszont néhány alternatív kinézetén a női hang hallható jobban. Ennek van értelme, mert ez az izé elvileg imitálja az áldozatainak a hangját, szóval egy pomponlány meg egy nagymama kinézete erre a megáltalkodott gulyásnyakú fenematyinak egyértelmű választások voltak. Nem beszélve arról, hogy minden Dead by Daylight játékos agresszív orgazmuson megy keresztül, amikor egy nem 15 eurós kinézet változtat a karakterén bármit is, ami nem csak a kinézete. Ahogyan említettem, a karakternek egyszerre van férfi és női hangja. Normál körülmények alatt a stúdiónak 2 olyan szinkront kellett volna találnia, akik ellenkező neműek, hasonló az orgánumuk, mert mégiscsak egy karaktert szinkronizálnak, és képesek úgy szinkronizálni, mintha egy emberi beszédet utánzó lényt szinkronizálnának, és ne hangozzon úgy, mintha egy hülye gyerek próbálna szörnyet játszani. Szerencsére Behavior rátalált Zoe Alexandriára, egy tehetséges transznemű szinkronszínészre, akinek az egyik specialitása, hogy képes mind férfi, mind női hangon beszélni. Ezzel ő egy tökéletes választás volt arra, hogy a The Unknown-t szinkronizálja. Normál esetben nem lenne itt semmi probléma, de Twitter létezik, és nem vagyok hajlandó X-nek hívni. Mivel az a karakter úgy néz ki, mint egy deformált pali az alapkinézetén, és van néhány kinézet, amiben női viselet van rajta, plusz mivel a szinkronszínésze egy transzcsaj, néhányan direkt kihagyták az összes kontextust, és hamis vádakat kezdtek el terjeszteni a Behaviorről, meg az Unknownról. Na de itt álljunk már meg egy pillanatra. Nézzél már rá erre az izére. Most pedig csak gondolj bele, hogy ez egy horror játék, ahol egy vérszomjas gyilkos húskampóra rak nagyrészt ártatlan embereket. Még ha nem is ismered a játékot, de elhited a pletykákat csak azért, mert ennek a dolognak van férfi meg női kinézete, és egy tranznő szinkronizálta, akkor légy szíves, könyörgök, kapcsold ki a számítógépet, ragd le azt a kurva telefont, és kint feküdj el a fűben, vagy a dagonyában. Nézz az égre, és a természet hangjait hallgatva tanulj meg már gondolkodni magadért.
Komolyan mondom, ez egy paródia. A cég, aminek az a dolga, hogy csináljon valami brutálisat vagy ijesztőt, csinál valamit, ami brutális, meg ijesztő. De mivel belerakták egy szoknyába egy kinézetnek a kedvéért, úgyhogy kontextusba illik, már egyből felkapja mindenki a vizet, mert mindenki olyan szinten PC, hogyha meglátnak egy emberszerű szörnyet egy horrorjátékban, amin van egy szoknya, akkor egyből azt gondolják, hogy egy transz nő, nem pedig egy szörny egy szoknyában. Illetve oké, a nagy cégek hülyék és a behavior eléggé nagynak számít ahhoz, hogy azt mondhassuk, hogy hülyék, még akkor is, hogyha eddig kifejezetten jó munkát végeztek, de volt egyáltalán példa arra, hogy egy cég utálkozott bárkin, aki nem csak egy fehér pali volt profit érdekében? A posztolgatás idővel eljutott Zoéhoz, akinek fogalma sem volt arról, hogy pontosan miről van szó, mivel ő még akkor vette föl a The Unknown hangját, amikor még konceptről sem volt a karakterről, és csak annyit tudott róla, hogy egy alakváltó. Ez a kevés információ felvételkor nagyon gyakori a szinkronszínészeknél, főleg ha egy olyan karakterhez készítenek szinkront, aminek még konceptje sincsen. Szóval, kontextus nélkül Zoe csinált egy nagyon rossz és valószínűleg csupán impulzus által vezényelt tweetet, amit nem fog megmutatni, mert azóta Zoe realizálta, hogy félreértés történt, és egy posztot is rakott ki róla, ahol elmagyarázza, hogy mi történt, a félreértés, stb. A félreértés mellett néhányan ugyanúgy próbálták terjeszteni ezt a buta narratívet. Az egyik ilyen emberke pedig nem volt más, mint mindenki kedvenc idegbeteg törpéje, Keemstar. Tudom, hogy már nem 2016 van, de nem tudok nem röhögni azon, hogy kiakadt a közösségi jegyzeten, amit kapott a tweetjére. Aki nem tudná, ha valaki hülyeséget mond Twitteren, akkor kaphat közösségi jegyzetet, ami csupán megmondja, hogy a poszt hülyeség, meg még az igazságot is megmondja mellé. Persze van olyan, hogy nem helyesen vannak ezek használva, hülyeséget terjesztenek, stb., de ez a hókuszpókra hajazó hupikék törpike azt állítja, hogy csupán le van támadva, mert az igazat megmondja a játék közössége, amikor próbál karriert tönkretevő hazugságokkal dobálózni, plusz olyan hazugságokkal, amikre választ lehet találni 2 percnyi kutatással. Szóval, mi a tanulság, gyerekek? Nincs! Semmi! Az egész világ elbaszott és ki van fordítva anélkül, hogy bárki észrevenni. A legjobb, amit tudunk tenni, az az, hogy csendben elszürcsölgetjük a kávénkat, amíg minden leég körülöttünk. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, fejeld meg a like gombot, és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. További szép estét!